Na, jó, ugye ez itt akkor ugye a fűtésről szól, itt a földszinten ugye hagyományos padlófűtés van, és itt a zuhanyzók alatt szerettem volna kérdezni azt, hogy a zuhanyzók alatti fűtést, azt itt úgy láttam, hogy van, ahol nem tettetek be alá fűtést, van, ahol féligben van alatta a fűtés. Ez nekem egy kicsit félig laikus kérdés, de ezt hogy szoktátok, hogy lehet ezt megoldani, hogyha ahogy be van süllyesztve a padlórétegrendbe, ugye nekünk egy kicsit az összefolyó, és ugye alatta nekünk van egy beton, hogy ebbe bele tudjuk vinni ezt a hagyományos padlófűtést. Ez úgy néz ki, hogy ahova nem tettünk, azt feltételeztük, hogy a zuhanytálca, ahova meg belelóg, ott pedig nem kéne, hogy belelógjon. Értem, na akkor oké, akkor ez, ja, hogy nem kéne, hogy belógjon. Igen. Ha egyáltalán, mert hogy, és akkor így nem, tehát akkor gyakorlatilag nem nagyon tudunk, tehát hogyha azt szeretném, hogy legyen padlófűtés valahogy így a zuhanyzóban. Mennyire süllyesztett az a zuhany? Hát figyelj, ott, ahol az ajtó van, ahol belépsz, ugye nulláról indul, és nem tudom, egy ilyen 3-4 centit van csak besüllyesztve, tehát nem vészes ez. Ja, hát akkor az belefér. Beleférhet? Aha, hát akkor betekerjük alá. Aha. Jó. Az emeleten lesz majd ez kérdésesebb, mert ugye ott kicsit kisebb a rétegrend, mert ugye itt nagyon nagy a rétegrend, tehát itt meg lehet csinálni. Itt van egy rettentünk. Jó, akkor én azt mondanám nektek, amit nektek érdemes lenne feljegyezni, hogy az összes zuhanyzó, egyik se zuhanytálcás, tehát mindegyik besülyeztett. Okay. Ahol az is van rajzolva, ez csak ilyen rajztechnikailag ez egy magyarázás, de ott is mindenhol be van sülyeztve. Felírtam. Oké. Jó. Ennyi, itt ugye a földszinten a padlórétegrend, ez rendben van. Itt azt akartam kérdezni, hogy, és Péter, itt ezt téged is kérdeznélek, hogy ilyen fűtött autóbeállóról ez érdekes lehet-e? Mert amúgy, tehát hogy szoktak ilyet csinálni, meg az alapterven is volt, ez így föl volt írva, amit az előző tervező csinált, hogy a térkő alá fűtőszálakat tesznek itt-ott. Most ugye nekünk nem térkő lesz a teraszon, úgyhogy itt a izére gondolsz, a kültérre? Igen. Ja, hát azt valamilyen elektromos... Ne is veletek beszéljük, hogyha akár beszélünk is ilyet. Igen, tehát mi azt a fűtésrendszerről le kéne fagyálózni, mert képtelen lenne kifűteni, vagy elfűteni bármit is. Tehát nem bírja el a rendszer. Azt valamilyen elektromos megoldással. Elektromos, és azzal nem ti gondolkodtok. Meg lett volna egy ilyen kérdésem még, az majd az emeleten jön, de akkor most ezt gondolom így egyértelmű, hogy az emeleti teraszokon is, hogyha elektromos fűtést akarunk kintre, akkor ezt nem ti csináljátok. Villamos. De látok, az emeleten végülis nem az a vékonyított rendes fűtés lesz? Nem a vékonyított lesz, én úgy gondolom, de javítsatok ki, Balázs. Várjatok. Az emeleten nem az Uponor Minitek lesz végül is. De azt hagytuk bent. Azt hagytátok? Ja, az emeleten a Minitek lesz, itt most a teraszra gondoltál, a terasz. Én a teraszra gondoltam, igen, Péter, itt a teraszra gondoltam, én a terasznak a pit részére gondoltam, amiről beszéltünk, hogy tehetnénk. Az megint a kültér, igaz? Elektromos fűtést, igen. Igen, csak jó, oké, de oda azért kéne szerinted, hogy tehát ugye nem emelkedős, tehát ugye olyan szempontból nem kell. Milyen szempontból lenne ez jó, vagy milyen szempontból gondolod, hogy ez felmerülhet? Aha. Hát szimplán így a havat onnan nem viszed be, nem tudom igazából az alapátolás. Hát itt megint azt mondom, hogy ilyen költségelemzéses sztori kéne, tehát hogy mennyit kéne odarakni, milyen költség, és hogyha ez megvan, akkor eldöntöm. Jó, ennek nincsen szerintem nagyon-nagyon veszélyesen nagy költsége, de ezt akkor majd az elektromos tervezővel megbeszéljük. Jó? Akkor ez most itt gépész konzultációnál, akkor most tovább megyek, akkor ez itt nem kérdés, mert hogy majd a pitnél se ti fogjátok csinálni ezt. Oké. Jó, akkor megyek tovább. Jó, elektromos fűtés meg volt. Oké. Itt van egy olyan kérdésem, tudnátok egy pár szót mondani arról, hogy hogyan kell értelmezni ezen a rajzon ezt a QT, QN, ezt a kétféle wattos teljesítményt, ami ide van írva, meg a hőfokokat, hogy mit jelent ez pontosan így konyha nyelven? Igen, azt mondja, hogy amennyire látok minden,
A hőmérsékletek, azok a téli-nyári, azok a méretezési hőmérsékletek. Igen. A wattszámok, azok pedig, ha Balázsra jól emlékszem, azok pedig a hőigények. Tehát a helységnek a hőigénye télen, meg nyáron a hűtési energiaigénye. Ez téli-nyári hűtési energiaigény, akkor így jó? Igen. Aha. Igen. A QT az első, az a téli, a QN ugye az meg a nyári. Igen. Tehát a QT az a téli fűtési igény, ugye? Így van. Hogy 24 fok legyen, és a QN pedig a nyári hűtési igény, hogy szintén 24 fok legyen. Igen. És itt azt, tehát, hogy azt látjuk valahol, vagy azt tudni lehet, azt nem szoktátok ide írni, hogy mennyi a fűtő teljesítmény, ami nekünk be van tervezve ide, mert az érdekes. Az megvan, csak még ezeken a rajzokon nincs rajta. Jó, mert az nekünk nagyon érdekes lesz, szerintem az egy nagyon beszédes dolog, hogy ugye, de akkor erről most nem tudunk beszélni, de erről, hogyha ezek megvannak, akkor erről légy küldjetek nekünk valamit, mert akkor meg tudjuk nézni ezt, hogy ugye, mert ugye ez a nagy kérdése Péternek mindig, hogy ez nyáron elég lesz, ki tudja hűteni, stb. És hogyha itt olyan deficitet látunk, amit így nem akarunk elfogadni, vagy nem jó, akkor azon még kellene gondolni. Ez ne akkor derüljön ki, hogy mondjuk mit tudom én. Nem, olyan a dokumentáció a végén, hogy ezek az adatok mind rajta vannak. Ja, igen, csak azt akarom mondani, hogy ne akkor derüljön ki, amikor már le van adva minden és kész van, hanem még tudjunk hozzászólni, ha esetleg olyan a helyzet, hogy nagyon nem jó. Jó? Ja, mint ezek megvannak, akkor létszerről küldjetek valamit. Köszi. Oké. Jó. A kamrája, az már tovább megyek egyel, az már következőn van. És tovább mentem a felső emeletre. Itt szerettem volna kérdezni, hogy akkor itt viszont akkor a minitek lett betervezve. Így van. Jó, rendben. Akkor itt maradunk ennél, a miniteknél. És akkor itt is ugye ugyanaz a kérdés, hogy a zuhanyzók alá itt viszont szerintem tutira nem fog tudni bemenni a minitek. Én azt gondolom. Igen, oda nem fog beférni. Szóval ott a zuhanyzóból szedjétek ki az egyik, mert az ott nem fog működni, és talán... De akkor most a felső zuhanynál nem lesz meleg a padló, ha jól értem? Hát a felső zuhanynál nem lesz ott meleg, nem. Nem lesz meleg, de nem is lesz hideg, tehát most konkrétan még az első lépést, vagy mikor megengeded a zuhanyt, hogy kifoljon az első 3 liter víz, még onnantól kezdve utána már meleg lesz úgyis a zuhanypadló. Meg ugye ez az emelet, tehát hogy itt ugye alapvetően fűtve van az ingatlan, tehát hogy nem lesz hideg érzete a padlónak. Jó, most én amúgy abszolút megértem Péternek, mert ugye nyilván Péter, mert hogy... Hát azért most én értem, amit mondtok, de ugye gyakorlatilag az egyik ilyen, tehát ott vagy fixen mezitláb, tehát hogy azért, nem tudom, ezt nem tudjuk beerőszakolni valahogy? Amit még megoldásként lehet, hogy oda is elektromos kerül be. Hát azt mondanám, annyit megérne, mert szerintem kis területet szerintem amúgy is ott lesz mindenhol az áram, én ezt azért oda tenném. Én most ez a 2-3 négyzetméter az... Persze, tehát hogy nekünk is úgy van otthon, hogy... Szerintem azt ne hagyjuk ki, és ugye 2 zuhany is van, nem csak egy, hanem van a... Elektromosot be lehet tenni alá. Semmiképpen én ezt mindenképp föl is írtam magamnak, hogy akkor itt elektromos lesz, ez egyértelmű, most már ismerem Péter így az igényeidet, és ezt tudtam, hogy ez problémás lesz, úgyhogy jó, akkor ezt már az elektromos tervezővel... És akkor majd 2 zuhanynál írt fel, mert tudod, van a gyerek zuhany is, tudod. Igen. Jó, hát ezt minden zuhanynál, ahol nem fogjátok tudni megcsinálni, még lehet, hogy lent is beszélünk róla, hogy ott is elektromos lesz, de ezt meg később. De ha be tudjátok tekerni oda, akkor csináljátok meg, csak ha bármi van, akkor ott is lehetne ez. Jó. Na jó, itt akkor erről, ja igen, itt még egy dolgot felírtam magamnak, az pedig az, hogy az osztógyűjtőknek mekkora helyigénye van, tehát itt ezt a belső építészet miatt is kérdezem, hogy ugye itt a kinti, hogyha láttátok a belső építészeti látványterveket, itt a kinti a lounge rész, itt ahogy följövünk a lépcsőn egyből, ott van ez a kis várakozó, kis leülőshely, és ott van egy beépített szekrény, és ott elég hosszan itt vannak az osztógyűjtők, hogy ez mekkora, hogy milyen magas, azt látom. Én azt a gardrób szekrénybe, vagy hogy mondjam, nem, tehát az egy bárszekrény igazából, a bárszekrénynek az alját azt ugye úgy terveztem, hogy az ott egy ajtóval kinyitható legyen, és hogy oda bemehessen az osztógyűjtő. Szuper, akkor erről tudni. Tehát alapvetően be van tervezve, de mondjuk
a méretét, a pontos méretét, a tudjuk, az jó, de azért van neki elég sok hely. Ilyen hosszú nem lesz, mint ami a tervem van. Hát meg tudjuk adni a pontos méretét, azt leírjuk. Okay. Jó, ez így szuper, oké, köszi. Jó. Oké. Törölköző, vagy bocsánat, ez nem ezen a terven van, vagy tovább. Itt akkor ennyi volt szerintem megint csak. Jó, földszint, és akkor ez már a mennyezetthűtés. Én akkor itt azt látom, hogy itt ilyen vegyes típusú mennyezetthűtés lesz az egyik, a világos kék az egy ilyen sima, ez a teljesen alapú bonor álmennyezetbe illeszthető. Így van. Aha. És akkor a másik meg marad ugyanolyan, mint fönt ez a vakolatba épített. Így van. Jó. Jó, nyilván ti ezt tudjátok, hogy ezt hogyan kell így profil megtervezni. Oké. Tehát ez így rendben van, jó. Ehhez nincs is talán hozzáfűzni valómit. Itt ugyan. Ja igen, de egy dolog van esetleg az, hogy a kamrát néztem, hogy ez a kamra, ez igazából nem annyira kamra, ez inkább egy konyha, ami egy ilyen piszkos konyha, ahol az ilyen komolyabb főzések tudnak megvalósulni, ami mondjuk szagosabb vagy problémásabb, nem akarjuk kint megcsinálni, és hogy ide, én azt nem tudom, de azt gondolnám, hogy lehet, hogy ide kellene hűtés. Hát ennek a lehetőségét megvizsgáljuk, hogy meg lehet-e oldani. De hogyha igen, akkor betekerjük. Mert ugye amúgy konyhában igen, oda mindenképp. Sőt, szerintem a háztartásiba is, ami most nézem, tehát ott ugye van az a nagyobb helység, ott a háztartási részében, most ez mennyivel problémás ezek ráják kell betekerni amúgy? Hát ha fizikailag elfér, mert ugye főleg az izénél szerintem a háztartásinál ott azért ott nem rossz, mert még azt mondom, hogy a gépészeti részén, ott a jobb oldal részén ott talán kevés, ott tényleg, de a háztartásiban mindenképp legyen meg ebbe a kamrába. És hát ugye az izébe is ott nem tudom, hogy az ott véletlenül nincs ott az próbálom értelmezni a rajzot, hogy ott az előszobában, meg ott a fölötti fürdőben ott hát a vizes helységekben nincs mennyezetthűtés. Ja, ez a hűtés, bocs. Tehát fűtés van ezekben mind, ugye? Van. A kamrában van, igen. A tárolóba, abba azt hiszem nem raktunk. Visszanézek. Itt van a fűtés. A tárolóban igen, nem raktunk. Igen, ott vannak a csövek. Aha, igen, a tárolóban. Az így jó szerintem most, tehát hogy pont igen, abban az egyben talán nem kell, ahol a gépészeti cucc van. Igen. Ez így oké, viszont akkor visszajövök ide a hűtésre, hogy én azt gondolnám, hogy hűtés. Én a kamrára gondolok. Négyes. Jó. És figyelj, még egy kérdés, hogy tehát, hogy ilyen elektromosan, vagy valahogy, hogy a lépcsőkre nem lehet betenni a padlófűtést, ugye? Az lehetetlen. De nem. Hát elektromosan még talán meg lehetne oldani, de nem nagyon szoktak. Bonyolult, nem? Bonyolult gondolom. Hát nem nagyon szokás, most igazából csak azon gondolkodom, hogy ez hogyan lehet. Elektromosan szerintem amúgy biztos, hogy meg lehet csinálni. Csak mert amúgy szerintem poén, tehát szerintem azért nem rossz. Ez belső építészeti kérdés is, mert ugye, hogyha nem tudom, hogy mit terveztetek oda burkolatnak, mert ugye az egyik részére biztos nem lehet, amelyik ugye konzolos, arra nem lehet a második lépcső. Akkor meg fölösleges az alsóra is, tehát akkor majdnem, hogy azt mondom. Csak hogy nem tudom, hogy milyen idő lesz abban a lépcsőházban, mert ugye az a legnagyobb légtér igaziból, és hogy ott hideg-meleg szintjén igaziból... Pont ugyanolyan idő lesz, mint a vele azonos légtér. Ja, értem. Tehát mondom, azért mozog a meleg hit, tehát gondoltam, hogy nem lesz sokkal idegebb, mert egybe van nyitva végül is mindennel. Jó, oké. Jó, akkor itt a kamrában egy hűtést próbáljunk meg. Én azt gondolom... Felírtam. Jó, én itt nem tudom, hogy a tárolóban, én nem vagyok benne biztos, meg itt a mosókonyhában, hogy kell, de ott is azért nagy a páratartalom, lehet, hogy ott se érdemes. Én a páratartalom miatt gondolom csak, de Péter, hogyha szeretnél, akkor tehetünk ide, vagy lehet, hogy meg lehet próbálni ide is a hűtést, de én nem gondolom. Kérdés, hogy amúgy milyen lesz a hőmérséklet ott? Aha. A konyhában, a mosókonyhában, a piszkos konyhában szerintem mindenképp kéne, az fix. A háztartásiban ott nem tudom, de szerintem oda is bele lehetne, mert... Írjuk fel akkor, hogy oda is. Most ez mennyi? Ez plusz 15 négyzetméter, tehát ezen már nem múlik semmi. Nem. Oké.
Jó. Még egy kérdésem nekem lenne. Ez nem a friss építésrajz, mert ugye mondott a bejárat, és akkor ez már nem úgy néz ki, hogy van ott egy zuhanyzó, meg egy WC, igaz? Igen. Ez igaz. Tehát a WC, meg a piszoár helyett ott tett egy ilyen gardrób, ha jól olvastam az e-mailbe. Meg mindig látjátok a képernyőmet? Igen. Mármint, hogy bocsánat, látványokat is, hogyha meg tudod mutatni, Máté, akkor el tudják srácok képzelni. Látványokat? Persze. De nem tudom, hogy mennyire érdekes, de... Új alaprajzot látjátok most? Most nem látunk semmit, csak most csak a gépészt látjuk. Pillanat. Most megnyitottam közben az én tervemet, és akkor azon mutatom tovább. Akkor legyen így. Most látjátok az új tervet, ugye? Jó, itt ugye látszik, itt már Györgynek, amit György mondott, csak ez nem látványtervező szinten, de most szerintem talán itt alaprajzilag is elég lesz, hogy itt átalakul a sztori. Hogy így ez lesz. Az előtérbe kell. Fontos még. Azt akartuk kérdezni, hogy az előtérnél az ott beépített szekrényes megoldás lesz ott, vagy hogy lesz az előtérnek az elhelyezése? Tegyünk el a padlófűtést abban az új részben, ami most ki lett egészítve. Meg fűtést. Igen, lehet, hogy a látványterv lenne a legjobb. Nem, az nincs itt. Jó. György, ide. Hát az azért lenne jó, mert ott cserél az ember cipőt, tehát ott megint valószínűbb, hogy... Persze, oké, a Steam, csak hogy most a szekrény alá nem, de hogy kb. Akkor így lesz a szekrény elhelyezés. Igen, tehát mindenhol ezt a szokásos 60 centit kell szekrényekre befordulóan számolni. Azon kívül akkor. Jó. Jó, itt ami még fontos, hogy ez György mondta itt a konyhánál, hogy itt változtak a konyhai... Hát igen, mert ami az alaprajzon volt, az a legelső verzió volt igazából. Tehát itt annyi van, hogy ugye a mosogatógép is ott lesz majd, tehát ezekre is kell gondolnunk. A mosogatónak a helye az ugye eddig a másik oldalon volt. Hűtő, és akkor hűtő mellett meg a beépített eszközök. Ez ugye azért fontos. Igen. Én itt tehát György tőled is szeretném kérdezni, meg Balázs tőletek is, hogy előtétfalakat, azokat kell tennünk szerintetek ide a konyhába, tehát ide a víznek, mert ugye itt van egy 10-es fal, és mögötte gépészet van, szóval szerintem ez nem feltétlenül gond, csak hogy mondjuk a szennyvíz miatt, vagy azt gondoljátok, hogy ez padlóba lesz itt vezetve, vagy ez kellhet ide előtétfal? Nem. Hát én nem előtétfalat raknék, ha kell, hanem maximum 15-ösre hízlalnám azt a falat, ha kell. Jó. Az mégis kevesebb helyet viszel, és abban már elfér biztos minden. De ti azt mondjátok, srácok, akkor nem kell, ugye? Hát a 10-es falba elvileg, tehát itt ugye nem 100-as cső megy szennyvízésen, szóval elvileg oké a 10-es fal. Jó, akkor ez így stimmel. Itt egy annyi megjegyzésem lenne, hogyha itt maradunk itt a háztartási gépészeti helységnél, hogy van ahova a tárolóba bemegyünk a 06-osba ajtó. Igen. Hogy tud-e az az ajtó egy 10 cm-t, hogyha most így felülről nézem, jobbra menni, mert ugye bal oldalra kerül be a fenkoll, és hát ki van centizve. Tud-e, de még akár Balázs 5 centi is jó, nem? De nyilván a 10 lenne a legjobb, hogy borít ez bármit is nálatok. Vagy egy kisebb ajtó esetleg, az még jobb. Igen, hát ezt tudjuk mondani amúgy, hogy kisebb, mert ugye itt benn van az ajtónyílás, áthidaló minden. Tehát ez van a nyílás a falban, de én azt gondolom amúgy, hogy ha ez így működőképes tudunk ide, akkor egy 75-ös ajtót tenni, vagy igazából tök mindegy, tőlem tehetünk 80-as ajtót is, tehát senki nem mondja, hogy ne lehet az 80-as. És az szerintem nem volt. A részéből legyen több az a lényeg. Ez ugye arról beszéltek, hogy a lépcső és az ajtó közt lenne a fenkoll, ugye? Igen. És egyébként az akkor az ilyen nem látszó fenkoll lesz, ugye? Így van, csak rácsot fogsz látni az a falon. Aha, és az tud két irányba is fújni? Tehát ugye csak előre fúj, vagy két irányba is? Hát ott már olyan rácsot kell rátenni, ami
engedi, hogy mind a két irányba fújjon, meg olyan mi az? Rács. Ja, tehát azt hiszem ez már rácsos, igen, mert ez lécsatornázható fenkol. Igen. Tehát, mert azon a jó, hogy tudod, hogy fölfele fújjon, tehát hogy ne menjen az emberekre, akik ülnek az étkezőasztalnál, plusz ugye 180 fokban, hogy elosztom szépen a helyiségben, mert pont jó középen van, az tök jó, csak... Máté, most kérdezem, hogy itt ez a fal, a tároló meg a gépészet között, az ott volt, vagy nem volt ott, vagy az... Tároló meg a gépészet között ez a fal? Igen, azt beszéltük, hogy mivel még nem tudjuk pontosan, még ez... Igen, ezt ki kell találnunk Györgyel, hogy pontosan funkciót tekintve mennyi helyen fér el az a háztartási helység funkció, mert ugye az alapján tudjuk ezt, hogy az kell. Hát meg inkább egy kicsit a gépészet, mert szerintem a gépészeti helyiség elég kicsi. Elég zsúfolt lesz, szerintem. Azt beszéltük, hogy a rózsaszínnel jelölt falakat, azokat nem építjük meg első körben. Tényleg, igen. Ez egy ilyen elméleti fal itt, hogyha... Ja. Nem tudom, kialakul a háztartási helységnek meg a gépészetnek a pozíciója pontosan, akkor be lehet rakni ide vagy valahova ide egy falat, de ez a rózsaszín fal, ez fönt is érvényes, hogy fönt is van ilyen rózsaszín fal, ezek is később megépítem, de ezt még gondolom ez is, de erről még nem... Oké, György, majd erre feküdjünk kicsit rám, majd most... Ja, de ezt igazából meg lehet csinálni úgy, hogy ez így van, és akkor... Ja, azért mondom, ezt tervezzük ki, és akkor, mert azért ez Persze, csak én meg most a srácokat kérdezem egy picit, hogy mit gondolnak arról a mostani betervezett gépészet tekintetében, hogy mekkora helyre van szükségünk, mert 5,5 négyzetméter szerintem elég kicsi, nem? Tudunk, akkor kicsit lehetne nagyobbítani. Így... Hát végig is tapasztalataim alapján ez fullon lesz. Teljesen. És nem tudom, hogy ez mit gondoltok erre? Mindjárt keresem a rajzot, ahol be van pakolva a gépészet. Én visszamegyek oda én is, mert akkor ti is fogjátok látni, itt van olyan terv. Azt hiszem, az a 06-os talán. Aha, hát nem. Na, ott is van már bepakolva. Meg ott meg a légtechnika, igen. Meg a 06-oson meg azon meg az őszivattyús megoldás. Hát eléggé ki van maxolva, igen. Tehát igen. És akkor ez még ugye azt jelenti, hogy a falakon ott lesz mindenhol szerelvény. Én azt mondanám, hogy csináljuk meg ezt így akkor, tehát hogy itt akkor eléggé megnyúlik a gépészeti tér, és akkor ezt a falat tudjátok berendezni, mint háztartási helység. Ez elég kicsi, de ezt a részt. Igen, ezt ki kell, ezt beszéljünk erről, mert azért, tehát összességében azért próbáljuk meg azt, hogy azért ne is legyen tragikus, ne is legyen borzasztóan ronda, mert ha belépünk, azért jobb volt az, hogy szembe volt a mosdó, és nem pedig mondjuk egy gép van ott, tehát hogy azt gondoljuk végig minden szempontból, hogy akkor ez hogy lenne. Még ugye az ablak az adott, az a nehézség a dologba. Igen. Tehát hogyha gépészetnek nincs elég hely, akkor nem nagyon tudjuk egyébként a kamra részbe is ott nem tudom, hogy mennyire lesz szükség helyre, talán még oda lehet begyövöszölni valamit, nem? Vagy... Nem oda semmit. Hát nem gondolom. Hát én inkább azt érzem, hogy akkor még valamit a tárolóba. Tehát, hogy... Hát, vagy a lépcső alatt van az a hely, az nem fél valamibe? Nem. Én max arra gondolnék még esetleg, hogy erre a tárolónak a most baloldali falán ott esetleg egy bizonyos részt úgy megcsinálni, hogy szekrényezni, és akkor abba beférhet még egy-két elrejtve egy-két kisebb elem. De ugye az ablakok helye azért azok sok mindent meghatároznak, hiszen ezt a rózsaszín falat, ezt nem tudjuk. Mekkora parapeta van az ablak? 155-ös parapet. Igazából két tartálynak kell elférnie. Hogyha visszamész az egyes rajzra a fűtésből, akkor
azon rajta van, hogy az a kapcsolási vázlat felirat alatt, az jó volt, az első, másik rajt. Igen. Kapcsolási vázlat felirat alatt az a rész, az egy falon lesz rajta. Igen, tehát azok szerelvények. Igen, azok szerelvények, egy osztógyűjtő. Meg igazából ahol van ez a fal jelölés. Ezek a tartályok, a két nagy tartály, az összes többi kisebb tartály, azok a ablak alatt is elférnek. Tehát én azt gondolom, hogy láttunk már kisebb gépészeti tereket is. Szerintem simán maradhat ugye ez a rózsaszín fal, esetleg A hőszivattyú az kültéri csak. Igen, a beltéri az nincs. Tehát figyeljetek, akkor gyakorlatilag az alaptézisnél maradhatunk, hogy úgy kezeljük, minthogyha később lenne itt egy fal, aztán hogyha... Igen, tehát hogy úgyis bekerülnek a nagy gépek, először, utána úgyis megy a szerelvényezés, és az ott a helyszínen már látszik, hogy ott operálni kell akkor ezzel a pengefallal, vagy sem. Szerintem belső építészet tényleg ezt lehet tervezni akkor, ahogy most van. Oké. Hogyha van bent plusz a fal, akkor ugye az több helyet ad, nem? Valamilyen szinten. Hát igen, mert a falra lehet szerelvényezni. Igen, értem. Meg hát amúgy is valószínű szebb lenne az, akkor, hogy nem annyira látszik, vagy nem annyira, szerintem igen, akkor itt tervezzük majd. Jó, akkor itt marad ahogy volt. Oké. Jó. Itt, amit akartam. Visszamegyek akkor a tervekre. Oké. Igen. Na itt már ez nagyjából, igen, ez is volt. Igen, itt. Jó, itt akartam még egy dologról beszélni, az az, hogy itt láttam, hogy beraktatok például ide törölköző szállítókat, ami tök jó, de ezeket gondolom majd a belső építészet fogja pontosítani, de ez úgyis ezek elektromosak. Elektromosak, oda tetszitek ahova. Ja. Szóval igazából akkor gondolkozz veletek... Az egy konnektor kell, semmi más. Igen. Ezt akartam mondani, hogy gépészekkel már megbeszéltem, hogy ugye az alapszerelést azt megcsinálják ezekből a tervekből, viszont most az, hogy itt 10 centit jobbra vagy balra kell tenni a WC-t, azt majd az belső építész tervek alapján teszik fel a szanitereket, és akkor... Igen, de ezeket én azért átnéztem, tehát ezek így jók. Most ugye ott annyi van, hogy a két mosdó helyett dupla lesz konkrétan, vagy nem tudom, szóval, hogy annak a típusától azért függ egy picit az, hogy mit tudom én, ott lehet egy pár centi jobbra-balra tologatási igény, de nem lesz jelentős. Jó, hogyha nincsen sorok, azt tudjuk kezelni. Jó. Szerintem akkor ez nem gond, és akkor így de akkor gyakorlatilag nekem ez a fürdőszoba volt itt a kérdésem, hogy ez akkor így nagyjából stimmele. A másik pedig az, hogy itt az álmennyezeti része, amit mondtál nekem, György, amikor ketten konzultáltunk, hogy itt valami nem teljesen úgy van, ahogy, és hogy ezt elmondom. A jobb oldali WC-ben végül már dupla mosdó van, a jobb oldali mosdónál? Fürdőnél, jobb oldali fürdőnél, a kicsinél. Itt? Igen. Ja, már nem látom ott a felirattól, az dupla mosdó, ugye? Igen. Hát itt az én tervem alapján lévő dupla mosdó, azt nem tudom, hogy a belső építészettel mit haladhatok. Hát igen, azért mondom, hogy ez hogy most ez konkrétan egy olyan termék, tehát hogy a gépészeti szempontból az teljesen mindegy, hogy most ez egy olyan mosdó, amin maga a mosdó tál rész az egybe van, vagy kettő külön, az oké, mert úgyis 2 darab csap kell majd, csaptelep, tehát jó, mi azt úgy méreteztük, hogy az dupla igazából. Az, hogy most annak a kialakítása, hogy most az egybe öntött kerámia, vagy két különálló, pulton álló kerámia, az nekünk mindegy. Igen. Oké, akkor azt mondjátok, hogy ez is stimmel, szanitárügyileg, meg vízes kiállásügyileg, viszont itt az álmennyezeti rész, itt ahol mutatom az egérrel a felső fürdőszobában, ott hogy is van. Ott azt beszéltük, hogy most legalábbis az új tervünk már az úgy van, hogy az ablakig megy csak az álmennyezet. Igen. Jó, aha, igen, így van. Akkor ezzel nincsen.
további. De hogyha mennyit a GS 02-t, akkor azon látszik. Aha, szuper. Ja, és akkor most nem az ablak? Igen, igen, tehát hogy az új terveken már úgy van, hogy az már csak az ablakig megy. Okay. Igen, hát az mondjuk, hogy ott az a lekerekítés mi az, a zuhanynál. Nem ez alapján fogjuk szóval ez azt akartam mondani, hogy úgyis lesz építész álmennyezeti terv, nem? Persze, hogyne, az alapján fogjuk ezt csinálni, majd ott ezeket, csak én ezt tudod, az első körben én felrajzoltam valamit a mennyezetre, hogy lássuk, hogy ebből hol lehetnek majd a gépészeti vezetékek, és ide berajzoltam ezt, de csináltak úgy is, gondolom már mennyezeti tervet. Jó, akkor visszamegyek. Bocsánat, még egy kérdés, ott a dupla zuhanynál, itt a felsőnél az nem kell semmi extra, az tök mindegy, hogy dupla... Nem, kell extra oda, dupla nyomás kell oda is, hogyha kettőt akarunk. Igen, tehát ott az a terv, hogy tudod, ilyen dupla zuhany legyen. Igen, tehát itt fönn, ezt a gépészeknek kéne felírnia, hogy... A másik falon van a zuhany 2. Nem úgy gondoltad, Péter, te is? Egymás mellett 2, nem? Igen. Hát ugye a hálószoba felüli falon. Igen. Ugye, hát nem, én azt mondtam, hogy mennyezete lesz a két zuhanyfej. Hát az esőztető. Igen, tehát két esőztető a mennyezeten, meg két kezelőrendszer a falon. Igen, de esőztetőn kívül nem akar zuhanyrózsát. De, tehát két zuhanyrózsa, két esőztető, meg két kapcsolórendszer. Igen. Okay. Jó. Ez egész úgy, ahogy van dupla, de ez fontos, mert különben feleződik a víznyomás. Jó, akkor ez is stimmel. Ja, ez fontos, amit mondtál, Máté, tehát állítólag nagyon jó a víznyomás a faluban, de azt a rosszul nincs víznyomás, tehát az egyik erre allergiás vagyok valamiről, hogy nem tudtam, hogyha nincs víznyomás, szóval erre tényleg figyeljünk. Jó. Oké. Jó, megyek tovább. Na itt egy kicsit, egy kis fekete leves, de nem orvosolhatatlan a dolog. Miről beszéltünk korábban, szerintem akkor is már megtaláltuk egyszer a megoldását ennek. Itt az van, hogy a konyhánál, itt ahol van ez a kiváltás, itt ugye ennek van felső gerendája is, nem csak ezek a pillérek. És ezért itt nem fog tudni átjönni ez a rengeteg vezeték. Ugye mutatom itt, hogy miről beszélek. Ugye itt most ez a konyhánál a metszet. Várjál. És látjátok, halljátok? Na most kitakarja az ja, várjál. Igen, hát. Most jó? Szóval ez itt a konyhának a metszete. És ugye a konyhának a metszeténél ugye a pillérek között van két gerenda is. Okay. És az álmennyezet, meg amennyire lejön, tehát itt nem fog tudni befutni az álmennyezetbe ezen a részen a gépészet ebből a térből. Úgyhogy itt azt kellene csinálni, hogy kihozzá, ugye itt van a két pillér, tehát e közötti részről beszélek, ahol nem tud tovább menni. Szóval vagy itt kéne áthozni ezt, tehát itt kéne kijönni vele át egészen a konyhába, és úgy kihozni ide, vagy a másik oldalon kihozni. De hát szerintem szét lesz osztva akkor mind a két irányban, mert azért az ott rengeteg cső. Hát ez egyik, oké. Jó, ezt akkor orvosoljátok, de ezzel akkor nem lesz gond, ugye? Igen, és hát nem. Jó, szuper. Jó, akkor ez mégse volt akkor a probléma, szuper. Oké, még egy gerenda, a másik gerenda, de itt most nem is látom, hogy itt átmenne valami, pedig valamelyik másik rajzon láttam ilyet, hogy itt megy át. Srácok, gépészek, itt megy át ezen a megnyitáson valamilyen vezeték, nem tudjátok bármi? Hát az még lehet egy régebbi verzióban ment ott át, Balázs, nem? Szerintem nem megy ott át. Jó, mert igazából nem emlékszem most, hogy György itt van valami szemöldököd, így az ablak szemöldök, hogy az ablak felső síkja meg, a nyílás felső síkja meg a mennyezet, a gerenda nincs. Között van egy kis hely? Nincs? Hát, várjál mindjárt. Tudod, hogy el tudjuk-e vinni az ajtó fölött? Ajtó fölött gerenda alatt el tudjuk-e vinni bármit is, ha kell itt. Tehát pedig a befújás például, már most látom, hogy az itt fújna be elvileg, tehát az ugye lehet, hogy nem jó úgy. Egy picit.
Ja, szóval ott úgy van, hogy de, tehát az álmennyezet alsó síkjáig megy föl, ott az az eltolható ajtó tulajdonképpen, tehát van álmennyezet, tehát az álmennyezetbe át lehet vinni, mármint be lehet vinni az álmennyezet, tehát ott, igen. Jó helyen mutatom. Csak attól félek, hogy itt lesz egy gerenda. És hogy ez a gerenda az mekkora? Hát ezt a gépészetben kell megnéznem. Én azt sejtem, hogy az hasonlóan fog működni, mint a másik, ugye? Ott is ugyanez a probléma. Itt van egy gerenda, és ott nem igazán tudunk menni. De ezt van erről egy metszet? Az a baj, hogy statikát kéne, nem? Statikát nézem, aha. De megnézem, hát ha van az enyémben, mert nem is kéne, hogy legyen. Statikán, ugye? Látjuk, hogy mekkora az a gerenda. Ja, akkor nézem ott. Ez az. Ez az. Aha, igen. Ez ennek az alsó síkja 259, ez 4 centivel van magasabban, mint a másik, szóval ez is eltakarja teljesen azt a részt. Szóval itt a gerenda, tehát az ajtónyílás sában itt nem tud átmenni a légtechnika. Tehát még egyszer mutatom. Nézzük meg a tervet, egy picit az alaprajzot. Igen. Mert viszont a jobb oldali részen át tud menni. Igen. Itt ezen a részen át tud menni, ezen a részen át tud menni, itt a kettő között nem tud. Jó? Mennyi a gerendának a felfekvése? Egy olyan, nem tudom, 25 centi max szerint. Körülbelül maximum annyi. 20-at jelölt a gépész. Aha, jó. Tehát akkor annyit hagyjatok el szerintem az ajtónyílástól, és akkor az már ott szabad. Igen. És akkor szerintem a befúvás az lehetne ott az ajtó, vagy az asztal fölött. Ezen a részen? Nem, mert akkor oldalról fogja kapni a Péter a levegőt. Itt? hanem az asztal fölött. Jobbra föl, a lépcső melletti fal. Ja, hogy így? Aha, onnan be. Ja, értem, hogy akkor itt ezen a részen bemegy. Azon végig megy, mert ott is van álmennyezet, de igen. De ott is kapom, nem? Ott a fejem hátulján. Ott nem kapom a fejem hátulján? Vagy ez mennyire magasan megy ez a levegő? Mert tudod, kicsit kijebb fog ülni. Tudod? Tudom, de... Figyelj, ott van egy 40-45 centis beépített szekrény, ugye? Itt, ugye? Igen. Tehát én azt gondolom, hogy azért mondom ezt, mert én azt gondolom, hogy pont átfúj fölötted, és bemegy a levegő a tér közepére. Így van. És az ablak fölött lenne, az nem menne jobb? Hát akkor jobban oldalról kapod szerintem. Hát de értem, hogy nem fölöttem, hanem a szoba közepén. Az ablak fölött a szoba közepén. Nem tud a szoba közepén lenni, mert itt elmennyezett. Hát, csak ott van álmennyezet. Elvinni, és az ablak szemöldöke fölötti részén. Meg ezt amúgy nem úgy kell elképzelni, hogy úgy fúj, mint egy klíma, hogy érzed. Ja, értem. Tehát nincs akkor a térfogatás. Nincs olyan húzott hatás. Tehát, igen, meg gondolom, az meg hülyén néznek, és csúnya lenne, hogyha ott oldalt lenne. Nem. Tehát csak simán mondjuk, tudod, valamelyik oldalt lenne, tehát vagy a ablak, vagy a bejárati ajtóhoz közel, vagy az ablaknál, mert akkor... Hát inkább az ablaknál, igen, mert minél messzebb legyen az ajtótól. Mert akkor ugye ezt bármiféle ilyen jellegű veszélyt azt elkerülünk, tehát hogy csak mondjuk az is tény, hogy viszont látszik. Ha az ablak mellé rakod jobbra, akkor az rád fogja fújni a levegőt. Nem úgy értem, hogy ugyanebbe az irányba, tehát a hátam mögött, csak a virágok felé. Ja, oké. Értem, hogy ez nem annyira, mert ugye csinál egy ilyen diszharmóniát, ugye a szimmetriát kicsit bezavarja, de viszont lehet, hogy biztonságosabb ilyen szempontból. Ezt majd kitalálom. Az a baj igaziból tényleg nem tudom, hogy mi az, amit érzek. Tehát lehet, hogy még jól is esik, hogyha rám jön. Tehát fogalmam sincs, az a baj, nem ezt tudod talajozni, nem? Tehát lesz egy kapcsolat, amivel ezt
aztán... Lesz egy vezérlője neki, igen, megmondom, hogy ez nem olyan légmennyiségeket mozgat meg a lakásszellőztető, mint egy klíma, hogy azt ott fizikálisan érezt, hogy az a zavaró legyen. Ráadásul ez csak egy szellőző, ez nem hűtő. Tehát, hogyha jön is levegő, akkor nem hideg levegő jön. Igen. Ja, ezen ne aggódj, akkor Péter, figyelj, ezt engedjük el, ezt a részt. Jó, oké. Mert ez nem hűtés. Ja. Ja, sokkal jobban járnék, ha már próbáltam volna, akkor tudnám, hogy miről beszélek így, mert csak tippelek. Szerintem észre sem volt bennem úgy. Oké, srácok, akkor gépészek, ezt akkor tudjátok, hova kell most átrakni? Igen. Felírtam. Oké. Jó, akkor itt ez volt a lényeg, hogy itt a gerendák miatt itt nem lehet átvenni se itt, se ott, akkor bármilyen ilyen jellegű dolgot, akkor azt légy javítsuk. Jó. Itt a kamrába és a konyhába viszont, hogyha ott visszük a csöveket, oda mindenképp álmennyezet lesz akkor. Igen, akkor úgy. Hát amúgy is kellene fel, hogy az a 200-as cső is ott megy végig. Igen. Még Mátrival még egyszer telefonon. Hogy ott visszük ki végül a friss levegő, ami világos kékkel van. Igen. Jó. Akkor azt is felírom föl. És a társalagóban az álmennyezet az megvan adva, hogy milyen széles? Vagy annyi lesz, amennyit akarunk? Vagy amennyiben nyilván elfér? Hát, mert ugye ott is ugye mennek fel szellőző csövek, nem is tudom, 6 darab azt hiszem, és az is ott elég szűkös. Tehát attól kicsit... függ, most én azt gondolom, hogy egyébként szélesebb, még egy max. mint ami az elején volt. Tehát... Ez most elvileg 40 centire van berajzolva. Szerintem az lehet nagyjából itt a tematikája, vagy így a tervezési elv, hogy csináljátok meg akkorára, amekkorára kell, és utólag fog készülni úgyis az álmennyezeti terv, és hozzáigazítjuk. Tehát, hogy jó, oké. Nem, vagy jól mondom, ugye? De, hát én ezeket végignéztem gépészeti szempontból, az álmennyezetek, mármint gépészeti, belső építészeti szempontból rendben vannak, amiatt azt értem, hogy azokat az álmennyezeteket, amiket be kell tenni gépészeti szempontból, azokat simán bele tudom integrálni, illetve már beleintegráltam a belső építészetbe. És lesznek még olyan helyek, ahova ezen kívül még teszünk, amiatt, hogy világítás kerül bele, vagy hogy a szimmetria kijöjjön, stb. Okay. Tehát, hogy én is azt gondolom, hogy az lenne jó, hogyha minimális álmennyezeti szükségletek rámennének erre a tervre, és akkor azt mi kiegészítjük, ha még kell pluszba. Mínuszba nem kell. Tehát elvenni nem kell belőle. Oké. Szuper. Jó, ez így akkor okés. Jó, gerenda alatti elemek megvannak, azt hogy itt egy gyerek. Nekem lenne 3 ilyen laikus kérdésem. Az egyik az, hogy most végül lehet, hogy lesz mégis bioetanol kanalló ott a tévéfalon, ahhoz kell-e bármi gépészetileg? Semmi. Oké, következő. Beszéltünk arról, hogy ott a felső szinten, ahol lesz az a fancoil, ott a gardrób végébe, ott, ami hogy az a 3 fele fújó ilyen mennyezeti, arra nem tudom, hogy György, vagy ti, vagy bárki nézette valami tök jó megoldás, hogy lehetne az szépen, hogy tényleg az dekoratív legyen. Én ezt úgy csinálnám meg, hogyha fölmész Máté egy szinttel. Hát az a izé lesz, hanyas Balázs, melyik terv? GFH 0 7? Nem tudom most így fejből. 7. Aha, az zöld cucc. Na az a lényeg, hogy oda bekerülhet arra a helyre ez a szerkezet, és tulajdonképpen ott középen is lenne egy álmennyezet, amiben ezt el lehet helyezni, és ennek a középen lévő álmennyezetnek és a szélen lévő álmennyezetek között majd lenne egy LED világítás. Tehát, hogy gyakorlatilag lenne ebben a térben egy világítás keret, és ennek a közepén szépen gondolom az egy laposabb álmennyezet lenne ott, tehát nem olyan nagy álmennyezet, mint mondjuk a szekrények fölött, vagy az hány centis álmennyezet lenne? Hát... a gépnek minimum 30 centig kell.
Tehát Igen, mert az eléggé, tehát az akkor 240 lesz, érted? Tehát, hogy így. Hát vagy ez lesz, ezen gondolkoztam, igen, vagy akkor a gép látszik. Hát én azért inkább azt mondanám, hogy valami szuperül kinéző gépet, most tehát, hogy ezt szerintem, mert azért ott gyakorlatilag az egy fő közlekedő hely, ugye a nappali, meg a dolgok között, hogy pont ott van egy ilyen barlangba mész be, azt szerintem nem annyira jó ötlet egy ilyen alagútba bemenni. Én személyes véleményem az, hogy ez nem teljesen így van. Én azt gondolom, hogy pont egy ilyen térbe, ami egy ilyen átmeneti tér, hogyha azt érzed, hogy minden relatív, hogyha egy ilyen kicsit szűkebb, kicsit barlangszerűbb, ahogy mondtad, térből mész be utána a nagyobb elmagasságú térbe, akkor hirtelen azt érzed, hogy fú, kitágul a tér. Szóval ennek én nem vagyok benne biztos, hogy ez nagy gond, hogy itt mondjuk alacsonyabb az elmenés. Hát ezt egyébként meg lehetne nézni ilyen 3D-s ilyen... Meg ez a fajta fankol megoldás, ebben nem fogsz találni szépet. Úgyhogy a burkolat az szép, ami látszódik. Kicsit nekem is ez a bajom vele. De maga a géptest azt azért teszik a mennyezet, hogy ne látszik. Igen, ez ilyen lemezkocka. Ráadásul itt ugye megint fontos az, hogy előre és két oldalra is fújjon. Az mind a 4 irányba fúj. Az jó. Ez egyébként egy ilyen piaci rés szerintem, jó üzleti lehetőség, hogy szép szerelvényeket gyártani, mert erre akkora igény van, de sehol nem lehet ezzel találkozni. Mert kicsi az a réteg, aki megfizeti. Ja. De az, hogy szép vagy nem szép, kerülhet ugyanannyiba a szép is, mint a nem szép, tehát érted? Na mindegy, ez más kérdés. És akkor a harmadik kérdés, az mondjuk egy elég abszurd kérdés, de most azt láttuk így Györgyel, hogy legyen egy ilyen akvárium ott a lépcső melletti falon, ami most jelenleg az elválasztó fal, vagy ablakot terveztünk ott ennél a föntő kis háztartásnál ott, hogy az ott lehetne a térelválasztó egy ilyen akvárium, és még egy annyira merész ötletünk is van, esetleg az lemehetne, mert ott egészen lentre, tehát hogy lemehetne egészen a nappaliig, ilyen keskeny szinten, tehát mondjuk fölül lenne egy szélesebb része, ahol az elválasztó, és utána meg egészen a nappali lefele, nappali lejjebb egy ilyen keskenyebb része, hogy nem tudom, hogy erről kinek mi a véleménye, meg hogy hogyan lehetne ezt megoldani. Én ugye azt mondtam, hogy ez biztos, hogy nagyon ütősen néznek ki, de ez egyrészt azért statikai kérdés, másrészt biztos, hogy nagyon költséges, harmadrészt ugye ennek biztos, hogy olyan gépészeti igénye is van, amit külön tervezni kell azért. Igen. Szerintem ugye az egyik probléma az, hogy azt a részt ott, tehát hogy a födém ugye ide fekszik föl egyrészt, és ez egy vasbeton fal, ha jól tudom. Én ezzel így gyorsan félbe is szakítanám, mert az ott egy tartószerkezeti vasbetonfal, ráadásul a lebegő lépcső az arra fog támaszkodni, tehát azt nem lehet ott kiváltani. Én nem kiváltani gondolom azt, hogy pluszba. Tehát lenne mondjuk még egy réteg rajta. Úgy lehetett be, akkor se elé, tehát ott megy a lépcső, és azt a lépcsőt nem tudod megszakítani, mert hogy a lépcső az a falra támaszkodik föl, ugye konzolosan, és oda tehát hogy a lépcsőfok meg a fal közé nem tudsz betenni, tehát nem tudsz lefelé végigvinni semmit. Max úgy, hogy alul is van, meg felül is van, de a lépcsőnek ott kell lennie. Hát és hogyha a lépcsőnek kiadsz egy kis helyet, most tudom, hogy ilyen kicsit eldurultunk, de szerintem az már nem annyira ütős, mint az, hogy mondjuk végig menne. Szerintem azért, meg lehetne csinálni nagyon királyul, tehát meg lehetne csinálni azt, hogy azt gondoltam, hogy nem akváriumra fogjuk felfogatni a lépcsőt, az egyértelmű. De na, szóval... Hát azt tudod megcsinálni kb. Hogy csináltatsz egy olyan egyedi készítésű szerkezetet, egy üvegszerkezetet. Üveget, igen. Meg másrészt egy olyan valószínűleg acél keretet, ami szépen leköveti fölül is, meg alul is a lépcsőnek a kontúrját, de eleve szerintem ez annyit elvenne a lépcsőből, mert nem egy annyira széles lépcső ez, igen. hogy ugye, ha már 10 centibe gondolkozol, akkor már a lépcső jóval kisebb, 10 centis akvárium, az meg tulajdonképpen semmi, mármint oda halakat, szegényeket nem engedném be, igen. Szerint maximum vizet. Én inkább valami olyasmi megoldásba gondolkoznék, hogy azt a falrészt, ahol fölül az akvárium, az oké.
hogy ezt valamilyen módon lefelé valami burkolattal, vizuálisan igen. Hozzunk létre valami folytatását mondjuk az akváriumnak, valami olyan felületet, ami a vízre hajaz, vagy valamilyen módon úgy beintegráljuk. De szerintem ez egy ilyen nagyon bonyolult szakipari munka lenne, mert azt az akvárium a lépcső kontúrjával úgy megcsinálni, hogy az vízzáró... 4 vagy 5 lépcsőfok van ott kb. Tehát azért nem, mit tudom én, én azt hittem, hogy nem láttam, hogy ott lett volna vastag fal, én azért gondoltam, hogy ez megoldható, mert ugye lent ott nem is vastag fal van, hanem lent, ott van pont ez az ilyen kis vékony betonfal, nem? Hát mert a betonból nem kell olyan szerkezeti vastagság, mint mondjuk téglából. Az egy tartófal, az tartja a lebegő lépcsőt. Az a baj, hogy a lebegő lépcsőnél nem tudunk kiváltani pár lépcsőfokot, tehát folytonosan egyet se tudunk szerintem. Vagy hát ha igen, akkor jól mondta György, hogy ez egy nagyon-nagyon komoly szakipari munka lenne, és alapból is... Hagyjuk tényleg, tehát akkor... Egy pár millió forintos ajánlatot erre a lépcsőre így is, és akkor... Igen, szerintem akkor azt hagyjuk, jó. Akkor csak fönt lesz, fönt biztos, hogy lesz, mert szerintem az poén, meg ott tök jó, hogy ott átengedi a fény, meg ott szerintem jó, hogy mész fel, ott elmész az akvárium mellett, hogy annak milyen ilyen vízigénye van, vagy milyen ilyen, mert sose volt akvárium amúgy, tehát milyen olyan... 30-40 cm vastagság alatt nem nagyon lehet olyat, amiben így a halak megmaradnak hosszú távon. Én egy nagyobbat terveztem, ott 40 centis volt betervezve, az volt az oké, és amúgy hát úgy kell megcsinálni, hogy fölülről annak kell egy ilyen szerelő nyílás. Tehát, hogyha ugye azt akarod mutatni, hogy ez egy üveg, és akkor az, tehát hogy a falba így benne van, és nincs fölötte légtér, akkor oda kell egy szerelő nyílást tenni, de ezek működőképesek, tehát ezeket meg lehet csinálni, csak... Gyere, hogy beszélünk, jó? Le fog járni a meeting. Jó, csinálok egy újat, hogyha lejár, ha 4 perc. Jó, csinálom majd az újat, és akkor behívok mindenkit, mert még van, nekem legalábbis még lenne pár dolog, amiről szeretnék. Jó. Vissza ide, hol voltunk? Itt voltunk. Jó, akkor ezt megbeszéltük? Van még ide valami? Nekem minden nincs, ezt majd megbeszéljük, akkor még a Péterrel szerintem, hogy hogyan. Amúgy az jó pofa, az nekem tetszett, amit mondtál, György, hogy valami vizet imitáló valami, egyből elindult a fantáziámba, hogy oda tényleg lehetne olyat, ami nem akvárium, de valamilyen szinten tovább viszi. Igen, és Máté, nem tudom, nézted a legutolsó látványtervet, hogy ott ugye ilyen növények is vannak lent. Igen. És hogy az lehetne akkor tényleg úgy kicsit egy ilyen jungle feeling ott a vízzel. Abszolút, igen, ilyesmire jönni, ez növényfalas, sziklás valami ilyesmi. Na jó, ezt majd kitaláljátok akkor. Jó. Akkor nézem még, hogy mit írtam föl. Oké, ez megvan. Jó, ez is megvan. Jó, oké. Akkor megyünk kijebb. Igen, itt ez már a kinti csatlakozások. Itt a szikkasztót néztem, hogy ez így benn van. Most már nem így néz ki a kinti rész, de elképzelhető, hogy ide pont nem lesz jó itt a szikkasztó, hogyha ott van egy betonlemez, ugye, ami félig rajta van, ezen félig nem, akkor szerintem az nem tesz túl jó. Nem, az arrébb kerül. Ja. Jó, ezt majd az új megoldás, tehát látni fogjátok majd az új alaprajzot, az alapján majd húzzátok részt arrébb. Jó. Igen, meglévő... Igen. Az ilyen tetőtéri vízkiállások, meg ilyesmi, azok gondolom, azok rendben vannak, meg ilyesmi. Rendben vannak, de majd kitérek arra is. Oké, bocs, csak hogy nehogy elfelejtődjön. Jó. Itt van itt egy csapadékvíz leállás, és ez pont itt az ajtó előtt megy el. És ezzel itt ki kéne kerülni. Mármint, hogy úgy van, hogy a terveken az van, hogy itt ez már a padló rétegrendben, tehát itt megy valahol. Itt, pontosan itt megy ez a lejövő cső, és már a padlóban megy ki ide, de hogy ezt el kéne húzni oldalra. Én nem tudom, hogy ezt hol jelölitek, hogyha tudjátok ezt jelölni valahol. Remélem, a kivitelező nem fogja behúzni így az ajtó elé.
eredetileg csak ezért. Hát arrébb tudjuk tenni, ott De az egy meglévő kiállás, már ott az a földben van. Igen, tehát ez a padlóban viszik el idáig. Az rendben van, ugye a falban jönne el, ugye itt elvileg az ajtó helyén hőszigetelésben jönne le. De nekünk azt kellene csinálni, hogy a mennyezetben is, ugye itt, ahol most van az egérmutatom, a mennyezetben ott töri át a födémet, a cső. És azt ki kéne húzni erre vagy erre, mondom erre, ki kéne húzni, le kéne vinni itt az ajtó mellett, és utána visszavinni ide. Igen. Jó? Oké. Oké. Jó. Emeleti szint. Ja, nevezem mindig a földszint. Itt szerintem nekem nincs igazából kérdésem, itt stimmelnek a dolgok.